Az én nevem Brandon T. Williams. Az a célom, hogy úgy működjön az osztag, mint egy svájci óra. Ha egy fogaskerék kidől, az óra nem a pontos időt mutatja. Ha egy rugó kilazul, az óra nem a pontos időt mutatja. De Williams főtörzs a pontos időt akarja tudni. Megértettek engem? Igenis, főtörzs! Miről beszélsz? Nem tudom, hogy szeretni tudni, mennyi az idő. Szavaim süket fülekre találnak? Igen, uram! Vagyis nem, uram. Nem látja, hogy én egy főtörzs vagyok? Azt még látom, hogy nagyon fő, meg hogy nagyon törzs, de nem értem, minek ezt részletezni. Feküdj és fekvőtámasz! Addig csinálja itt a fekvőtámaszokat, amíg meg nem tanulja, hogy minek hívja a világon! Igenis, főtörzs! Hangossan! 1 főtörzs, 2 főtörzs, 3 főtörzs, 4 főtörzs, 5 főtörzs, 6 főtörzs, 7 főtörzs, 2 főtörzs, szerda főtörzs, 10 főtörzs, 11 főtörzs, 12 főtörzs, 13 főtörzs, 14 főtörzs, 123 főtörzs, 124 főtörzs, 125 főtörzs. Helyre, szálljon fel! Fiam, fogadok lenyomott pár fekvőtámaszt a kiképzésen is, mi? Igen, főtörzs. Nos, ez volt itt az utolsó fekvőtámasz. Ígérem, többé nem kap rá parancsot. Közfőtörzs. Előléptettem krumpli pucolóvá. 6543 főtörzs, 6544 főtörzs. De főtörzs, 6545 főtörzs, 6005, 600 054, 100 052 főtörzs. Na, eltévesztettem.